és az életmódorvosoké is. Dr. Juhász Keglovics Klára vagyok, Magyarországon az első gyermekorvos, aki nemzetközi életmódorvosi vizsgát tett. A munkám során naponta hasznát látom a tanultaknak, ez a munkát élvezetessé, sikerekben gazdaggá, örömtelűvé teszi. Valódi kapcsolódást lehet létrehozni így a hozzánk járó családokkal. Az pedig, amit ma még nem látunk, és mi már lehet, hogy meg sem látunk, az a hozzánk járó gyerekeknek a hosszú távú egészsége és életminősége lesz. Azok a gyerekek, akiknek ma megtanítjuk az egészséges életmód alapjait, az egészséges szokásokat, hosszú távon sokkal jobb egészségnek és életminőségnek örvendhetnek majd, mint azok a kortársaik, akik nem jutnak hozzá ezekhez az információkhoz. Minden gyermeknek szüksége van egy ilyen példaképre, tanácsadóra. Gyere, legyél te az egyik! Foglalkozásegészségügyi orvosként nagyon fontosnak tartom a prevenciót. Egy egészséges munkavállaló aranyat ér. Csináld meg te is az IBLM vizsgát, és tégy a munkavállalók egészségért. Reumatológusként én is megcsináltam. A tudományos bizonyítékok mellett megingathatatlan hitem van az életmód erejében. Életmódorvosokra szükség van a belgyógyászokon. IBLM életmódorvos tanvizsga. A házi orvosok is megcsinálják. Hogy miért? A képzés során szerzett ismeretek jelentősen bővítették tudásunkat, mind a prevenció, mind a krónikus betegségek visszafordítása, visszaszorítása területén. Ezekkel az ismeretekkel egy új szintre emelhető a rendelőben folytatott gyógyító megelőző tevékenység. A páciensektől az életmódorvosi ajánlásokra kapott visszajelzések, illetve a növekvő bizalom segít minket abban is, hogy a szakmai kiégést elkerüljük.